Balatonfüredi görög falu terület fölött vagyunk. Bejebb nem tudunk menni, mint ahogy pár évvel ezelőtt volt, mert ki van írva most már, hogy magánterület. Tilos a belépni. Akkor egész jó körbejártuk, de viszont kevésbé volt olyan a felvétel, mint ahogy most akartuk volna megcsinálni, most jobbat elképzeltünk, de hát nem lehet bemenni. Ez az a sokat vitatott görög falu, ami egy ilyen piacként, aztán később szórakozó helyként üzemelt, de egyébként szerintem nem is piac volt ott a lenti rész, ahol mi most ülünk itt fölötte, ez volt a piac szerintem. De lehet, hogy ez még most is az, nem? Igen. Nem úgy tűnik, mintha ez bezárt volna. Viszont itt van egy, mert hogy körbe jöttünk, hogy akkor majd innen hátulról bemegyünk, hát ez nem jött be, mert itt hátul is le van zárva. Itt teljesen ki van írva, hogy bezárt, vége, kész, ennyi volt, úgyhogy aki eddig nem látogatta meg, az már nem nagyon fogja tudni, mert most már tilos a bemenet. És hát sajnos tényleg teljesen le van amortizálódva, és feltehetőleg még mindig nincs tisztázva a tulajdonjog, vagy micsoda. A probléma, ami miatt még mindig ez itt úgy áll, hogy minek. Igen, itt van. Nagyon szépen megcsinált hely, nagyon hangulatos, görög stílusú dolog, de senki semmire nem használja. Itt van egy hatalmas, kihasználatlan terület, sok épülettel, nem? Mm. Tök jól néznek ki, hogyha lehetne ilyen kis görög hangulatos életet ébreszteni az egész faluba, de szerintem most már lehet, hogy már érte azt a állapotot, hogy már nem az újítás, hanem inkább a bontás szinten van. Ahogy elnézek pár épületet, ami itt van a felső részen, mert már nem biztos, hogy megérné felújítani, innentől kezdve meg már teljesen más elképzelés is lesz lehet a területre, mint felhasználás. Hát már... amiket láttunk épülni ott így útközben? Hát ha azt nézzük, hogy ott van mellette egy pláza, lehet, hogy lesz egy pláza kettő rész, ja, vagy valami hasonló. Hát jelen állapotban már nem az a falu, mint ami még 4 évvel ezelőtt még mondhatni, akkor is volt romos része, de akkor még úgy egész jó állapotban volt ahhoz képest, hogy most milyen állapotban van. De hát ha magára hát nem van... Nem nem tudjuk milyen állapotban. Hát maga az épületben nem, de a környéken, ahogy jártunk, ahogy bent ott voltunk. És több olyan épület volt, ami nagyjából jól nézett ki, de legalább a festék nem volt lekupva, vagy ilyesmit, tudod, kívülről. Igen, de nem tudom, hogy ezek nem csak ilyen esztétikai. Tehát az, hogy most a festék le van kopva, nem az, hát a lehet, hogy a lépcső meg be... van rogyva, vagy ilyesmit, ja, tudod, ja, ilyenek, ami inkább izé. Tehát, hogy nem tudni, nem ennyire veszélyes például, hogy tényleg akár bontásra váró. De maga ott nézd meg a vakolat lejött. Hmm. Vagy az festék? Nem tudom, minden nem látom rendesen. Bomlik minden szét. Meg hát az, hogy ilyen OSB lapok vannak az ajtók helyén, egy csomó helyen nincsen ablak. Tehát, hogy ez így... Ja, még az is ki lett bontva, vagy szét lett szedve, igen. Viszont van, pont ahol most szembe vagyunk, ott zsírúj ablak van, sőt van postaláda is, tehát arra azért gondoltam, hogy lehet, hogy laknak az ilyen ember, tudod? Igen, mert volt is erről szó, hogy itt ilyen helyi valakiknek a... Tehát itt ez egy ilyen lakó közösségé, vagy mi. De én ezt nem így értelmeztem, hogy aki itt helyben lakik, hanem hogy tulajdonilag. Érted? De nem volt világos nekem, de mindegy, mert nem a mi dolgunk, hanem csak az, hogy el szerettünk volna jönni, mert ez ilyenkor olyan, mint egy múzeum. Tehát így nem mész ki a határon túlra, viszont országon belül megnézed, milyen egy ilyen falu, ahova lehet, hogy soha az életben nem jutsz el, mert hogy ez például a Santorini ilyen, mint ez. És hogy például ott sose jártunk. Nem egy olcsó mulatság, és hát szórakozó hely is. Bár azért itt a tenger hiányzik hozzá. Hát jó, de ott a hát Balaton. Most igen. Amúgy így velünk szemben van a Balaton, innen alig-alig látni az épületek között, de egy picit elindulsz lefele, lejjebb, mert itt ez egy ilyen emelkedőn van, pont mint a Santorini, azért hasonlítgattam, de ahogy elindulsz lefele, akkor ott már látni a Balatont. Amerre mi most majd menni fogunk. Innen le egész a Balaton partjáig, és onnan át Tihanyra. Most megint alsó-orsó eljöttünk egészen Balatonfüredig. Itt egy kicsit megpihentünk, ledöbbentünk, hogy milyen újítások voltak az elmúlt 3-4 év alatt, nem tudom mikor voltunk itt utoljára, még a Covid előtt. És ledöbbentünk, hogy mennyi minden megújult, mennyire kiépítettség a jellemző, nem? Abszolút, hát végig ott, ahol van a Bringaut, ottan rengeteg ilyen új lakópark vagy valami szállásnak alkalmas épületek lettek, tehát teljesen beépül a Balatonnak hotelek, az északi része is. Hotelek, nem hiszem, hogy márvány, de ilyen márványnak látszó padló, ahol végigmész. Tehát olyan, mint amikor egy ilyen tengerparti óvárosba mászkálsz, ilyen hófehér helyek,
De ez ide szerintem kevésbé való, mint a tengerpartra, de mindegy, ez az én véleményem. A jelenkor hanem modern a építkezése az itt abszolút látszik. Igen, igen, és ilyen csupa ilyen kocka épület, ilyen, már úgy értem, hogy kocka, hogy nem ezek a díszes, mint régen szobrok, meg ezért minek díszítgálni, kiöntöm betonból, azt jó van az úgy. Szóval ez így nem tudom, olyan nagyon nem otthonossá teszi szerintem a dolgokat, úgyhogy eljöttünk Balatonfűre, ez volt az, ami ilyen nekünk újdonság volt, ami nekünk így a tapasztalat volt. Hát ami megváltozott a 4 év alatt. Ottan a vég, az északi partrészen még nem voltak épületek, most meg már mindenfele tulajdonképpen van hiánytalan. Igen, igen, végig. Az a durva, hogy a bicikli út mellett, ahogy jössz, ezt nagyon erősen érzékelni. Tehát a bicikli út ugye a zöldről kellene, hogy szóljon, és mindegy, nem akarok rosszat mondani, ettől függetlenül, ez itt biztos helyben nagyon szép és jó, meg a turisták, meg az akármi, de nekünk nem ez volt az emlékünk. Amikor mindegy. Azt az épületeket átadják és beköltözik, akkor már forgalom is már más lesz a környéknek. Már arra gondolok, hogy ottan autóval oda kell menni, és ott például akkor a bicikli út, mert ottan nincsen külön képített bicikli út azon a területen, Alsóörs és Füred között, hanem az úton lehet jönni. És ha más nem, akkor lehet az a terület, az egy kicsit, nem kicsit, nem jobban forgalmasabb lesz azáltal, hogy ottan lakó területek lesznek. Például ennyiben is változik. Meg a bicikli úton, ahogy most is volt egy ilyen kis, hát nem baleset, mindegy, ilyen kis vita, nem velünk kapcsolatban, hanem láttuk mások, hogy összebalhéztak úgymond, de hát egy gyerekről volt szó, na mindegy, az ennek, hogy nekünk kell figyelni, a biciklisnek kell figyelni, hogyha gyalogos rá is megy az útra, ilyen sétány részeken, meg ilyen kereszteződéseken, forgalmas helyeken, ahol hotelek vannak, stb. Nekünk kell figyelni, mert mi megyünk gyorsan, mi látjuk előre, mi tudjuk felmérni időbe, és mi tudunk lassítani, stb. Ki tudjuk kerülni, ha meg tömeg van, le kell szállni. Nem lehet belemenni a tömegbe. És akkor el lehet kerülni mindenféle ilyen problémás esetet, mint amit most is láttunk. Na mindegy, hát most Füreden most itt tücsörgünk, pihenünk, és megyünk, megyünk nem vissza, hanem tovább Tihany felé. Pedig úgy volt, hogy oda mi ma már nem megyünk el, mert úgy az esős idő lesz. De szerencsére nem. És füllett idő lett, úgyhogy kicsit pihentünk, most megint pihenünk, és most viszont lóra pattanunk, és megyünk Tihanyba. Kíváncsi vagyok nagyon, hogy ott is mi változott. Ezek után, nem? Hát ott van-e? Volt egy ilyen vitatott terület, hogy azt beépítik, vagy nem építik be, az nem tudom, jaj, hogy az tényleg, ott is, igen. Igen. Hát tényleg. Ott is van egy ilyen terület. De most mi nem azért megyünk, hanem a kilátás, ami onnan fentről le lehet tekinteni a Balatonra. A görög faluért meg nagyon kár. Tehát ez ami itt volt, ez egy tök szép hely lett volna. Most jelenleg is ihatnánk egy frappét, és esetleg azt mondanánk egymásnak, hogy jamász. Ja. De most helyettem megyünk ott a hátunk mögött a bringához. Az nem is látszott, de pedig ott direkt van, úgy raktuk. Ott van, ott van. Na, ott, van. Ott. Na, oda menjünk. Ott van, megvannak. Amúgy napra raktuk, nem árnyékba. Ja.
De picike kis helység. Egy helység, sok ablaka, sok fény. Ott egy mosdó szerintem. Ja, kézmosó, klótyó. Még használható klótyó. Ja, és ennyi. Az ablakot praktikusan behelyezték a raktár részbe. Ez pedig egy tároló. És tárol is van, még lesz. Ja, és hát az... Ez ilyen kifejezetten ilyen egy szobás kis otthon. De ez egy lakásnak, ez így profi. Ja, nem? Ja. És körbe ablak mindenfele, tehát tök fényes. És egy ilyenbe lehet lakni, de hát ott, ahogy látni, be van ázva az egész, innentől kezdve már ez inkább már bontásra van ítélve, mint hogy bármire is való. Már is megmutatom, hogy feltételezhetően miért szűnik meg a szórakozás. No, mit láttál? Vagy be ide. Ja, mennyiség? Arra gondolsz? Kicsit ide járnak. Az volt a szórakozás, hogy kitalálja el az üveget. Vagy én nem tudom. És akkor benézel. Na igen, ide már ezért járnak fel. Vagy pedig ide dobják be az üreset, tudod. Feljönnek ide találkozni, és akkor ide bedobálják és az üveget. És pedig felveszed, ilyen kis helyes ház volt ez is. Hát ez is az volt valamikor. Sőt, még ráadásul kék-fehér volt az árnyékolója. Ott az ajtónál. És így néz ki, távolról ez a kettő. Patka.